Parancsoljon. Verebes Károly vagyok a Láncid Rádióból. Más jellegű témában kérdeznék. Arra kérném frakcióvezető urat, hogy értékelje nekem politikailag kivágóné jelenlétét majd a fővárosi közgyűlésben. Hát nézze, ez nem az én dolgom. Csak annyit tudok mondani, hogy semmiképp nem volt elegáns húzás a szocialistáktól, ha csak nem a közvéleményt akarták provokálni. Nem szívesen megyek bele ebbe a témába, mert nem vagyok szakértője. Azt minden esetre érdekesnek tartom, hogy a 3/2-eseknél egyesek súlyosabban ítélik meg a 3/3-asok kérdését, ami pedig abszolút zavaros, és ott már az ember azt se tudja, hogy kinek higgyen, kinek nem. Itt a helyzet ellenben teljesen egyértelmű, hogy az illető hölgy szerepét az MSZP miért ítéli enyhébbnek, mint egy Isten tudja milyen módszerekkel mondjuk 1961-ben beszervezett ügynökét, ez az én logikám szerint nehezen állapítható meg. Azt sem értem, hogy Steiner úr miért mondja azt, hogy Kivágó Marika nem volt ügynök. Senki nem mondta, hogy ügynök volt. Ez éppen olyan, minthogyha elnézést kérek és előre bocsátom, természetesen a hölgynek semmi köze azokhoz a cselekményekhez, amiket példaként fogok sorolni, csak hogy érzékeltessem, hogy mekkora butaság, amit Steiner úr mond. Ez éppen olyan, minthogyha valakit lopással gyanúsítanak, és valaki megszólal az érdekében, hogy kikérjük magunknak, ez az illető soha nem erőszakolt meg senkit. Szóval a szezon és a fazon összekeverése, senki nem vádolta Kivágó Iván Györgynét azzal, hogy ügynök lett volna, amivel pedig vádolják, azt ő maga ismerte el. Azt mondom, hogy az MSZP dolga és felelőssége az ügy, ami pikantériát ad neki, az talán 2 elem, és én ennél többet nem is szeretnék róla mondani. Az egyik az, hogy a képviselőjelölt asszony valami fontos szerepet játszik állítólag a létminimum alatt élők érdekképviseletében, ami azért egy picit viccesé teszi a dolgot. A másik és a legfeltűnőbb, hogy Budapest főpolgármestere számára érdekes ez az ügy, hiszen ő az ilyen kérdésekben igen markánsan, visszatérően és erélyesen szokott álláspontot kifejteni. Most ha következetes magához, akkor ezt ez esetben is meg kéne tennie. Mint ahogy más hasonló ügyekben ezt elég brutálisan megtette. Mitől van az az érzésem, hogy ebben az esetben ezt nem merészeli hasonló hangnemben, határozottsággal és intenzitással megtenni? Erre valamilyen magyarázatot kellene adni a főpolgármester úrnak, ha következetes akar maradni saját magához. Egyébként pedig én a hölgyet nem ismerem, az emberi tulajdonságairól semmit nem tudok mondani. Őt jelölte az MSZP, ők tudják miért. Attól minden esetre nem kell félni az MSZP-nek gyanúm szerint, hogy a hölgy bármikor is ki fog szavazni az MSZP szavazótáborból. Géci Mária, a Magyar Rádiótól. Én visszatérnék a metróra, hogy önök hogy számolnak, mi az, hogy elég pénzt ad az Unió? Tehát mi lenne elég pénz? Mi számolunk ön szerint? Én azt Budapest főpolgármestere számolt. De az ön elképzelései szerint mi lenne az a forgatókönyv, amire azt mondta, hogy ad elég pénzt az Unió, és minden rendben van? Tekintettel arra, hogy a minden csúszással egyre nagyobb összegekről hall az ember. Tehát most már önök azért gondolom, önök is végeznek gazdaságossági számítást. Mi már eleinte is végeztünk. De azóta sok nekünk már az is furcsa lett, vagy furcsa volt, hogy lett 530 vagy 537 milliárd a metró költségvetéséből, holott még alig kezdődött el a munka. De a válasz a kérdésére egyszerű. Budapest beadott egy pályázatot. Beadott egy pályázatot az Unióhoz, ahol egy konkrét összeget megpályázott euróba. Most az árfolyam változás miatt ezt nehéz forintra fordítani, de ha ezt az összeget nem fogja megkapni, hanem ennél lényegesen kevesebbet kap, ez nullától különböző mértékben befolyásolja a város pénzügyi helyzetét. És éppen ezért vagyunk nagyon kíváncsiak, hogy a pályázott összeghez képest, amit a főváros honlapjáról ön pontosan összegszerűen bármikor levehet, forintra pontosan azért nem akarom
megnevezni az összeget, mert ha 3 forintot tévedek, akkor feltehetőleg Horn Gábor tart holnap egy hosszú sajtótájékoztatót, és el fogja mondani, hogy Tarlós hazudott, függetlenül attól, hogy a nagyságrendek stimmelnek, tehát a honlapról ezt ön le tudja pontosan olvasni, és pont az a kérdés, hogy vajon megkapjuk ezt az összeget, vagy nem. Mert bizonyos jelekből ítélve a gazdaságossággal valamennyi probléma lehet. Ha az Unió nem adja meg a pályázott összeget, akkor a város bajba kerül. Az állam nem fog segíteni. Miből segítene? Mennyivel is kellett vagy kell az állami költségvetést korrigálni? Hát most csökkentették még a nyugdíjakat is. Ugyan miből segítene az állam? És akkor még nem beszéltünk a természetes módon jelentkezhető és nyilván jelentkező többletköltségekről is. A metró építés az egy olyan szakma, hogy a többletköltségek képződnek, nem tudják előre, mit találnak a föld alatt. Ennek jelei már tapasztalhatók voltak. Elég például a műegyetemi CH épület süllyedésére utalni. Ezen kívül minden időveszteség többletköltséget jelent. Most pontosan nem tudom, 5-ször vagy 6-szor állt le a munka. Tudja, már ki kellett volna emelni a pajzsokat a Barostéren, a keleti pályaudvarnál, ehhez képest a pajzsok még Buda szélén vesztegelnek. Honnan fogja a város venni erre a pénzt? És erre nem az ellenzéknek kellene válaszolni, hanem a város vezetésnek. És nem művezetőket kellene kérdezni, nem egy világhírű alagútépítő mérnököt kéne beletolni abba a szerepbe, hogy ilyen kérdésekre válaszoljon, aki a világ túlsó végén dolgozott akkor, amikor a 16 darab szerződést megkötötték generál kivitelező nélkül, hanem azoknak kéne erre a kérdésre válaszolni, akik így döntöttek, és nem szabadna úgy viselkedni, mint egy előkelő idegennek. Mi köze Klados Gusztávnak az ilyen egyeztetésekhez? Klados Gusztáv azért jött ide, hogy egy nemzetközi hírű mérnökként levezényeljen egy kivitelezést, és gatyába rázzon egy alapjába véve elfuserált beruházást, nem azért, hogy Isten tudja, hogy feladott megrendeléseket, meg hogy költségelt munkákat pénzügyi szerződés szempontból rendbe tegyen. Ez nem az ő dolga. Mégis az ő nevét forgalmazzák ebben az ügyben. Nyilvánvaló, az most sokkal szerencsésebbnek látszik, mintha a döntéshozók nevét forgalmaznák. Ez már magában egy nagyon inkorrekt lépés. Magamtól nem fogalmaztam volna meg, de ha már megkérdezte, akkor kénytelen vagyok elmondani. Egyéb kérdés? Tisztelettel megköszönöm, hogy eljöttek, köszönöm a figyelmüket, és Isten áldja önöket.